Bálabontás van, gyakorlatilag, és a drága lányaink, asszonyaink elkezdték a munkát, a szortírozást. És megmutatom, hogy mi minden van, mert nagyon sok szép dolog gyűlt össze. Rengeteg olyan van benne, és rendszerezés után kerülnek ki a fogasokra. Ígyni, és aki hoz, az visz is rögtön, igaz? Gyűlik sok mindent, pedig még csak ma kezdtük el az adománygyűjtést. Vannak játékok, táskák, ridikülök, konyhai eszközök, rengeteg, dísztányérok, ajándéktárgyak. Itt is rengeteg. Megyünk ebbe a szobába, ahol gyermekholmik vannak, különböző nagyságban, méretben, lányka és fiúruhák, rengeteg. Vannak még kis jelmezek is, meg fellépő ruhák, és most már a férfi holmik is gyűlnek, úgyhogy reméljük, hogy nagyon sokan fognak találni maguknak kedvére való ruhaneműt vagy ajándékot.